Végig megyek az utcán. Az nem lesz már a régi. Mi történik? Mondd meg, mi történik. Nem tudom. Épp ez az, hogy nem tudom. Valaki oda megy hozzád esetleg? Mert ha ez így lesz, akkor azt fogom mondani, hát ne haragudj, de én nekem az arcom fél évvel ezelőtt is pont ugyanígy nézett ki, most is ugyanígy néz ki. Hát most... Miért is? Ezt a témát nem veled kéne megbeszélnem, mert nagyon passzív vagy nem tudom, ilyen... Az biztos, hogy én komolyan el fogok azon gondolkodni, hogy a nőkkel való viszonyom az hogyan is legyen. Jerry. Nagyon komolyan át fogom értékelni az egészet. Ki volt a legjobb rocker? Mást folyamán? Igen, hol van a poharam? Ja. Nyilvánnak van egy egyese, Anninak van egyese, második helyezés. Villalakók, akik ma este rockerek voltatok, egész éjszaka horzsoltatok. Ez a horzsolás szó, elnézést, ez honnan jött? Jól hangzik. Horzsol. Olyan jó ez a lemez, hogy már horzsol. Nem tudom, csak úgy. Smírvízik. Csiszol. Versenyben, ami a második, a Lekosz. Köszönöm szépen. Horzsoltál. Ez is éppen előkerül hely a számomra. Első helyen. Én jól éreztem. Akik a legjobban dörzsöltek, horzsoltak, smérgliztek. Jezsi, Éva, Anikó. Anikó, Éva, Jezsi. Hajrá! Éva, Anikó, Jezsi. Anikó, Éva, Jezsi. Ennyi. És ki a legjobb? Szóval. És a legjobbat ezt most számoljuk az ki. Az est rockere. Kicsoda? Est rockere. De most a mi? Elhagyottan nő. Hiába kiféltem, elhagyott. Piramisnak melyik az a számára becsület? Nem tudom. Színezd újra, színezd újra. És felállítottunk egy sorrendet. 4-től 1-ig. A 4. horzsoló rocker. A Lekosz. Köszönöm. Bolozik csak azért. A 3. helyen horzsol. Igen. Jazzy. A 2. helyet horzsolja Éva. És aki széthorzsolta az első helyet, Anikó. Anikó. Gyerekek, nem lettem utolsó. Ennek örülök a legjobban. Érek a rockerek! Ennek örömére... Horzsoljanak a csopper! Ennek örömére kérjünk még egy számot. Nem adnak? Meg egy üveg viszkit. Nem. Még egy számot kérjünk akkor, nem? Hát de nem, figyelj, miért nem lehet nyomatni? Érted? Ani, Nem le meghallgatni. Én még nem akarok. Mit te le akarsz? Hát... Látod? Erről beszéltem. Megkaptuk? Gyere, ez jó zene, ezt ismered. Gyere! Miért nem lehet reggelig nyomatni ezt? Gyere! Aranyos volt az a Na, föl se állom. Na, gyere! Tudom, hogy is az utolsó szám. Inkább föl se állom. Ha tudnám, hogy nem az utolsó, akkor fölállnék, de tudom, hogy ennek vége, az vége az egész. Akkor föl se állok inkább. Ez is halk. Szar az egész, halk az egész. Szeretnék kérni rá még egy kis hangot? Hangerőt, sokat, reggelőt. Egy üveg viszkivel. Arra van most szükség. Mi mindig halk. Tehát ennek úgy kéne zengenie, hogy ne értsük egymás szavát. Ennek úgy kéne zengenie. Annyira kéne szólalnia. Zengenie az egész házat. Igen. Kívül belül, kinn is, szobába is, mindenhol Dolby Digitálban. Kemény.
Kész, vége. Ki? Annyi. Hát akkor Vége a bulinak. nincs. Mindent lássam. Apukám koncertet fogok járni, minden nap koncertet. Neked vagy bárki másnak. Csábítsanak. És zilleni fogok, inni vedelni. Inni Ez vedelni. az, igen, igen! Na, mi más? Hadd horzsoljon az éjszaka, horzsoljon! Ez. Teszek rá. Túlbolán vagyok! Nem akarsz tetkót csináltatni? Jó. Jézus Mária! Nincs intenzitás, érted? Nincsen dögje ennek az egésznek. Azt a rohadt! Ne fasz csinálsz? Látod? Jól néz ki. Fordítva. Nem szívni kell, nem fújni. Ja, fújni És kell? fordítva, igen. Ezzel? Igen. Hát de hát ez a... Hol van a fűt? Látom. P-mobil, a legnagyobb. A legnagyobb. Jaj, de nagy. A tabán, zengeni szokott a tabán, amikor föllépnek. Nagyon! Nálam mindig 2 forint ez a dal. Nálam mindig 2 forint ez a dal. Ez a dal. Azt meg nem. Azt meg. Anikó, Nem van, mossa a kezét. jössz ki cigit? Elszívhatok egy cigit. Persze, szívja ott van ki. Te nem akarsz? Nem semmi. Lehet, hogy teszek. Fürdés? Jó. Pár zenét még meghallgathatnánk azért.
Fogyaszt felelősséggel. Semmi különös. Ugye? Nekem is tetszettek ezek a magyar rock számok. Bár ezeket sose hallgattam. Azt sem tudom, hogy melyik az alódó és mi a címe. Nekem tetszettek most ezek a számok, át tudtam ezeket élni. Meg tudtam élni. Jó a rigalánc a nyakadba. Horzsoltak ezek a zenék, horzsoltak. Jó az a bőrjakó. Jézus.